Beszélnem kell veled. Igyál még egyet, aztán feküdj le. Ugye ez minden vágyat? Igyam halálra magam? Minél előbb, annál jobb. De arra hiába vársz, drágaságom. Vedd tudomásul azt, hiába várod. De mikor dolgoztál utoljára Berlin? Mikor kaptál szerepet? Már réges-régen nem számolom, mennyi pénzt zsargultál ki tőlem. Mi a fodrásznál voltál, vagy mi? Micsoda szemed van. Elmentem. Olcsó rivac. Megismételnéd? Olcsó ribancnak neveztelek, mert az is vagy. Ezt mered mondani nekem? Olcsó ribanc! A legolcsóbb a városban is hétről hétre kevesebbet érsz. Képzeled meg? Az a nő, akit valaha feleségül vettem, egy hatalmas kurva lett, érted? Kurva! Szégyellek veled emberek közé menni. Kurva! Impotens, az vagy. Még farkat sincs. Nagyon vigyázz, Berlin, válaszol. Nem állok magam, és nem tűröm ezt a hangot! De igenis eltűröd, mint ahogy eddig is mindent eltűrtél tőlem, nem is vagy már férfi, nekem pedig férfi kell! Igazi férfi, nem pedig egy részeges, impotens, temetkezési vállalkozó. Deréktől lefelé annyit érsz, mint a pacienseid. Bár lehet, hogy egyikükben még nagyobb örömöm is telne, hiszen a hulla legalább merev. Segíts! Kérlek! Segíts! Fogj meg te szemét!